Felszállok az éjszakai járatra, hazaviszem a szemem, sötét fákon járatva. Felszállok az éjszakai járatra, hazaviszem a szemem, sötét fákon járatva. Felszállok az éjszakai járatra, hazaviszem a szemem, sötét fákon járatva. Kiüvölthetem, hogy szeretlek, dühöngve üthetem a térdemet, összefonnatom csupasz karom, eltökéltem mondogathatom. Felszállok az éjszakai járatra, hazaviszem a szemem, sötét fákon járatva. Sziasztok! Köszöntünk Szia! Köszöntünk mindenkit a Nyesta Papírhajós zenekar estei mulatságán. Nagyon-nagyon örülünk, hogy ennyien eljöttetek, és szerintem itt körülbelül sok olyan ember van, akinek nagyon-nagyon örülünk, és nagyon fontosak nekünk azok, akik most itt vannak. Nem is szaporítanám tovább a szót, hanem egy idézettel szeretném zárni ezt a kis beszédet, amit így a napokban írtunk, és talán láttátok is a közösségi médián. Üvölt a zene, a cipők elkoptak, ott, ahol 9:30 után csak suttogni szoktak.
hallottam már. Ezek után alszom majd napokig, ha eszembe jut. Hát eszem majd valamit. Para-pa-pa-pa. Hány szerelmezó jött hozzád. Akik virágokat vesznek, füledbe súgnak dolgokat. Azoknak a fiúknak, akik virágokat vesznek, a füledbe súgnak dolgokat, és lázában tesznek. Hány szerelmezó jött hozzá. Köszönjük szépen! Tényleg meg tudnálok folytani a szádból, nem akarok egy szót sem hallani. Így gondoltam ketten. Mégis gyönyörű térkép két szemed, melyben egész lényem elveszett. Tettem hozzá pénteken. Mindegy, hogy szeretsz vagy nem szeretsz, nekem te már nem kellesz. 1, 2, 3, nem te vagy az én párom, úgyhogy itt hagylak téged. De mondd, szeretsz vagy nem szeretsz, hát olyan ki mással lesz. Túl van a számon, bármely délutánon, ha kellek, csak csörgess meg. De mégis máson nézel, a te két kezedben ott pihen az ő kezed. Nem is érdekel hétfőn. Nem csak én, de a sors sem akarja, hogy rajtad matasson a csajkarja. Hallottam be
csütörtökön. De mondd, szeretsz vagy nem szeretsz, hát boldog ki mással lesz. Tudod a számom, bármely délutánon, a kellek csak csörges meg. Mindegy, hogy szeretsz vagy nem szeretsz, nekem te már nem kellesz. 1, 2, 3, nem te vagy az én párom, úgyhogy itt hagylak végleg. Köszi. Képzeljétek el, várjátok, ezt lehet, hogy a Bercivel már beszélgettünk róla, a Berci az zongorista. Múlt héten egy próba után így dumáltunk a Bercivel, és akkor így kérdezte a Berci, hogy mi van a lányokkal. Ez ilyen klasszikus kérdés a próba után. És akkor igaz, Berci? És akkor mondtam neki, hogy hát igen, láttam, mentem bent a városban, Budapesten, ugye Budakeszéhez képest ez egy brutálisan nagy város, és annyi lány van, hogy hihetetlen, és találkoztam egy lánnyal. És hát a Berci kérdezte, hogy de hát hogy nézett ki, milyen volt? Kérdezte, hogy milyen színű volt a haja? És hát narancshajú volt. Narancshajú lány, láttalak már, fekete ruhád, lámpalány, narancshajú lány, láttalak már, fekete ruhád, lámpalány. Most te kint viszel haza magaddal, aki kötelezően megvigasztal. 20 éves srác, sok mindent tapasztal, elő, helyen foglalt asztal. Tüköred a tár, gyöngyház berakás, s tüköred a tár, de szereti magát. Most te kit viszel haza magaddal, aki kötelezően megvigasztal. 20 éves srác, sok mindent tapasztal, elő, helyen foglalt asztal. Narancshajú lány, láttalak már, fekete ruhád, lámpalány. Mert én csak egyszer láttalak, azóta fejembe vákuumba zártalak. Mert én csak egyszer láttalak, azóta fejembe vákuumba zártalak.
Köszi Berci a kérdést. Na most enyém a megtisztelő feladat, hogy egy kicsit felvezessem azt, hogy mi fog következni a következő körülbelül 10 percben. Most be fogjuk nektek mutatni a Nyesta Papírhajón zenekarnak úgy szoktuk hívni, hogy kesergő líráját. Szóval készítsétek a zsebkendőket, és ez az első dal, ez egy nagyon-nagyon régi szám. Annyira régi, hogy még annak idején az öcsémnek egy rap betétje is volt benne, amikor készült, az a verzió nincs meg. De ez is úgy lesz. Csak csillapó csapokat szárt el a csorba késeket, meg se gyulladt, mégis füstje volt, összefolytak fekete függönyök a csillár alatt, csillagok felett elzsipadtak, a hajszálerek a tenyerembe, borítok a kísérlet, vártam rá, meg nem érkezett. Mint a másik az órára néz, a szemembe ásít. Elutazó, igazából csak minden másolja. Ilyen kár, hogy egy nap mint a másik az órára néz, a szemembe ásít. Rettenetes, elutazó, igazából csak minden másolja.
szépen! Na ilyenkor jön az, hogy hangolni kell, mert olyan hamis a gitár, hogy beszarsz. Hajnalban fölkeltem, zakatolt a szívem, ne nyomd le a víz alá. Nem értem, miért éppen most kellett ébrednem, nem vett észre senki sem. Nektek most nincsen harc, kábultan lazultat, nem zavar a fulladás. Csak telik a tüdőtök, elernyedt öklötök, míg bennem szorongás. Mert nem értem, miért éppen én élek légtérben, ti a víz alatt alszotok. Víz alatt alszotok, én némán ordítok, mondd, hogy nem a valóság. Kapkodva magamért, kapkodom magamért, nézzük hiába valóság. Mert egyedül süllyedek, ne hagyd, hogy elveszem, lélegző Istenem. Boldog is lehetnék.
nézek, és már nem tudom, hogy ki van a túloldalon. Távolra hajóztál messze tőlem, fogalmam nincs, hogy merre kéne mennem. Jobbra vagy balra már nem tudom, csak várok és túl gondolom. Nagyon ragaszkodom a tervemhez, de nem tudom a szíved mit érez. Nekem te voltál a mindenem, de ebből a képből kiestem. És még mindig remélek, de nem elég ez. A kettőnk zenéje már lejárt lemez. A szemedbe nézek, és már nem tudom, hogy ki van a túloldalon. És ha nem hívok, hát nem beszélünk, teljesen más világban élünk. Eddig mi voltunk a szerelmesek, de most már csak idegenek. Most már csak idegenek. Teljesen idegenek, idegenek. Azóta a nap sem süt ugyanúgy, tömegben mégis egyedül rettegve, gondolataimban merülve, türelmesen várok a pincérre. Minden, mi eddig számított, most mi az, mi semmiség, meggyötörve, de mit sem mutat be. Rendelek egy csésze kávét. Szokatlanul szokásos szorongás, remegő tél, kiborulás. Közben belsőn az emlék körözkedve visít Istenem miért. Harcom széles mosolya, lelkensen nyúlok a cukorért. Remegő tél, kiborulás. Még egy kort és jó lesz. Még egy kort és jó lesz. Még egy kort
Na jó, most egy olyan nyeste papírhajón szám fog következni, amit biztos, hogy sohasem hallottatok még. Vagy hát ilyet, mert most Dalotti Domonkos fog énekelni és gitározni közben. Szóval... És én is azt akartam mondani, hogy én annyit nagyon-nagyon örülök, hogy ezt a számot most előadhatjuk, és fogadjátok sok szeretettel. Csücsüljünk le, gyertek, üljünk le. Picit hátrébb mennél, ne haragudj. Csak viccelek, mindenki jön minél közelebb. Szálljatok be. Még egy kör. És senki fulladásig
Előled futok, körülölelnek csíkos vízfolyamok. Mélyen kék vagyok, kék a bőröm, a szemem kékelő. Nem mossa le rólam folyó sem idő, és én csokorba fognám az egész nagy világ, azon ámulna a rét a pongyolát. Lenne jó virágok, para-pa, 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 para-pa. És csak ömlik a víz le az zuhanyrózsákból, a folyó duzzad az áradástól. Ti lenhajú virágok, a szőke dombokon hullámzotok, úsznék veletek, de nem tudok. És én csokorba fognám az egész nagy világ, azon ámulna a rét a pongyolát. Lenne jó virágok, és én csokorba fognám az egész nagy világ, azon ámulna a rét a pongyolát. Lenne jó virágok, s lenne olyat kékségemen szétterül. Ne félj attól, hogy más lesz, ha nem vagy egyedül. Folytassuk a koncertet. Van itt olyan, aki még szeretné folytatni a koncertet? Biztos? Ne haragudjatok, de a következő szám előtt el kell mesélnem, hogy mi történt délelőtt. Itt próbáltunk délelőtt, 3-ig. 3-tól itt egy nyugdíjas klub van. És akkor elkezdtek szállingozni a nénik. Végtelenül meglepettek voltak, hogy mit csinál itt ennyi fiatal, ilyen ketyerentyékkel, meg szarokkal. És akkor mondtam egy néninek, hogy én elénekelnénk, tehát mi eljátszanánk neki ezt a dalt, amit úgy hívnak, hogy Szomorú vasárnap. Amit ezt kimondtam, a néninek csillogott a szeme, majd utána 5 néni a színpad széléhez állt, itt álltak előttünk, mint most ti. Csak, igen. És eljátszottuk nekik. Na most, ez még tök oké, nagyon tetszett nekik meg minden. Utána mentünk kifelé, és 6 néni énekelte a saját hangfekvésében, hangmagasságában, és egy olyan érdekes, diszonáns, groteszk élményünk volt, úgyhogy így szóljon ez a dal. Hiányzott a csattanó. Szomorú vasárnap 100 fehér virággal, vártalak kedvesem templomi himával, álmokat kergető vasárnap délelőtt, vágyaim mintalan nélküled visszajön. Azóta szomorú mindig a vasárnap, könny csak az italom, kenyerem a bánat. Szomorú
Vasárnap kedvesem, gyere! Pap is lesz, koporsó, ravatta, gyászlepen. Pap is lesz, ravatta, virágos koporsó. Virágos fák alatt utam az utolsó. Köszönjük. Szóval ez a dal, ez szerintem még most is nagyot üt. Akkor hát szóljon a következő nóta. Senki se táncol, utálat fotózni, jobban, ha nem látszol. Növekvő vakfolt, fekete garbót felborítod, a hamutartót alkudva ragadtad, a szemed közepén nincs semmi egyedi, sokadik fenomén, kezed az remeg, még lehet be is regettél, pedig nem kiabálsz. Nézed a holdat, ránk is a morat, ránk is a morat, ránk is a morat, mintha csillagok értenék. De te nem érted az Istent, s ő nem érti a képzelést. A képzelmény, a képzelmény.
Ki az, aki ennyiből felismeri ezt a számot? Csalódtam bennetek, mögöttem, előttem, utánam. Máshogyan viselkedtetek. Két színű, színtelen, már szinte szívtelen mindenki más. Azt hittem, könnyű engem szeretni. Csalódtam bennetek, mögöttem, előttem, utána. Máshogyan viselkedtetek. Két színű, színtelen, már szinte szívtelen mindenki más. Azt hittem, könnyű engem szeretni. Most jön az a rész, mikor bemutatom az összes tagot. Elsőként basszusgitárnál Keszei Emma! Perkánál és dobnál Rob Mihály! A dobok mögött és most már gitár mögött is Galotti Domonkos! A billentyűk mögött Tárnok Bertalan! Éneknél Valdor Rebeka! Gitárnál pedig jó magam, Földi Ádám! Köszönjük! Még van egy nagyon fontos dolog, amit majdnem elfelejtettem. Nem érdekel, hogy ez unalmas. Köszönetet szeretnék mondani egy csomó embernek. Felírtam egy lapra, mert nem azért, mert nem tudok, nem azért, mert... Na mindegy, az anyag, hogy felírtam, mert senkit sem akarok kihagyni. Az, hogy ami most itt létrejött, az 30-40 ember munkája. Olyan műhely munka, hogy beszartok. Elsőként ilyen blokkokba fogom mondani, mert soha nem érünk a végére. Elsőként szeretnék külön tapsot kérni Dalotti Tibornak, aki a kezdetektől fogva menedzseli a zenekarunkat. Nagy taps! Szeretnék köszönetet mondani a műfáz igazgatójának, Sigmund Bertalannak, a hangosításért Subic Attilának, a fényekért Lorx Miklósnak, és ezek voltak azok, akik segítettek. Illetve a Budakeszi Kultúrkör, aki az egészet lehetővé tette, nekik felsorolnám a tagjait. Márk, Adél, Melinda, Borcsa, Balázs, Anna. Ők nekik hatalmas taps! Hatalmas tapsot szeretnék kérni külön a fotósunknak, Solt Mátyásnak. Külön szeretném megemlíteni a díszítést, mert csodálatos a díszítés. Bori, Niki, Flóra, Berta és Mátyus Krisztának, aki a Punktum Galériából adott nekünk dolgokat. Nagy taps! Az este folyamán végig lesz felszolgálás, és ezt a pincérek teszik lehetővé. Szeretnék köszönetet mondani Benninek, Gergőnek és Nórának. Taps! És voltak olyan emberek, akik az utolsó pillanatban segítettek rajtunk. Külön szeretnék köszönetet mondani a bátyámnak, Sámuelnek. Nagy Benyának, a barátomnak, Katinak a csörgőért. Igen, nagy taps!
Szeretnék köszönetet mondani a saját családomnak, hogy rengeteg mindenben segítettek, és külön köszönetet szeretnék mondani ennek a zenekarnak, akik 1-től 1-ig mindenféle hülyeségemmel elfogadnak, Jó, elég és lesz. kurva jó az az egész zenekar! Elég lesz, köszönjük szépen, most már elég lesz. Kurva uram. Rebekát szeretem a legjobban! Csalódtam benneteg, mögöttem, előttem, utána máshogyan viselkedtek. Két színű szintelen, a szinte szintelen mindenki más. Azt hittem könnyű engem szeretni. Csalódtam bennetek, csalódtam bennetek, csalódtam bennetek, csalódtam bennetek, csalódtam bennetek! Köszönjük, hogy itt voltatok! Sziasztok! Most szeretnék kérni tőletek egy dolgot. Többet is. Mindenki jöjjön, amennyire csak közel tud. Jöjjön annyira közel. Nagyon jó, eddig nagyon jó. Brutálisan jó. A következő szám, az brutális lesz. Ja, tényleg Szeretnék az lesz. megkérni, hogy aki eddig nem mozdította meg semmelyik végtagját, az táncoljon. De most tuti, hogy fogja táncoltatni azokat a végtagjait is. Mert hogy ez olyan lesz, hogy Ez Wow. most brutális lesz. Brutális. brutál show, gyerekek, brutál show! Brutál show!